Folytatása. Sziasztok! Fogadjátok ezt a dalt sok-sok szeretettel, ahogy mondtam is, névre szóló dalok készítésével kapcsolatban keressetek itt YouTube-on, iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, vagy pedig kövessetek be TikTokon, Muzsikus Norbert néven. Isten hatalmas áldása legyen veletek, látássérült vagyok, úgyhogy hallgassátok sok-sok szeretettel a dalt, hogy tetszik-e nektek. Szeretlek, el nem feledlek, bármit is hoz a sors, én el nem feledlek, a boldogság átjárja a szívemet, mióta velem élsz, drága szép szerelmem, nincs többé könny az én szememben, mert velem élsz, drága szép szerelmem, a boldogság átjárja a szívemet, mióta velem élsz, drága szép szerelmem. Ha tetszett nektek a videó, kérlek írjátok meg kommentben, vagy keressetek bizalommal. Sziasztok!